Szeretettel köszöntöm a stúdióban Varga Ádámot, a Pesti Srácok újságíróját, illetve a Felrájt youtuberét. Szerbusz! Nagyon szépen köszönöm a meghívást, köszöntöm a kedves hallgatókat, nézőket. Nagyon sokan kint voltak a Magyar Péter tüntetésen, de te is köztük voltál, és talán ezért végre mi is betekintést nyerhetünk, aki eddig nem volt kint, hogy vajon mennyire csalóka az a benyomás, hogy ez itt iszonyúan meg van csinálva, és minthogyha nem pattanhatna ez ki olyan könnyen egyik napról a másikra ez a jelenség, mint amilyen gyorsan ez itt most fölfutott. Tehát először akkor talán azt kérdezném, hogy mi volt a benyomásod kint a tüntetésen, hiszen te azért ott, ahogy én láttam a videón, ellenségnek voltál tekintve. Hát ez változó videónként, mert valahol ellenségnek, valahol pedig csak persona non gratának voltam. És ez már egy enyhítő... Ez már szint, az, hogy engem már csak nem kívánatosnak tekintenek, az már szint lépés. Azóta a Redditen különböző fórumokban megy az én lejáratásom, hiszen provokálni mentem oda, és ezt le is videózták, ahogy én provokálok egy mikrofonnal a kezemben, amit oda tartok emberekhez, és megkérdezem a véleményüket, hogy ha ez provokáció, akkor... Akkor ennyit lesz, akkor a sajtószabadságtól a továbbiakban ezt várhatjuk? Hát én nem mernék ilyen messze elmenni. Itt ezektől az emberektől, akik ilyenekről beszélnek, hogy ilyeneket látnak, a sajtószabadságnak azt jelenti, hogy 98%-ban a média a jobb oldalt szidja, 2% pedig nem mer megszólalni. Úgyhogy ez egy másik rendszer, én ebben nem fogok belemenni az ő fejükben lévő sajtószabadság elemzés, ugyanis nincs ebből megfelelő diplomám, hogy én ezt vizsgáljam. De milyen diploma kellene ehhez? Nem szeretném szükségesen és jobban megsérteni ezeket az embereket, akik így vélekednek a sajtószabadságról, de maradjunk abból szakorvosi. No, viszont mit tapasztalunk ugye a tüntetésen? Rengeteg élményem van, és más, mint az előző tüntetések, abból a szempontból, hogy tömegében sokkal nagyobb. Határozottan, tehát Karácsony Gergely, Gyurcsány Ferenc, Donát Anna, Márki-Zay Péter, Fekete Győr András összesen nem tudtak ennyi embert megmozgatni. És talán Márki-Zay volt a rakparton, amikor akkor még, tehát a rakpartos tüntetés az a BMI előtt volt, abban az időben még nem mertek akkorákat hazudni a számokkal kapcsolatban, mint most. Ott 80 000 embert sikerült összeszámolniuk, és a számolást idézőjelben mondom. Itt Magyar Péter 400 000-et számolt. Jó, de nagyon sokan voltak, tehát majd hogy nem okafogyottá válik, hogyha fotókat látjuk, hogy mekkora területet betöltöttek. Világos. Hogy érdemes-e számháborúzni például? Én azért nem szeretek számháborúzni, mert ilyenkor most elértük, ugye, aki ismeri Saul Alinskyt, és nézte akár a Politikai Hobbistán a Saul Alinsky könyvéről szóló elemzést. Aki nem azt javaslod, gondolom. Nem javaslom Saul Alinskyt, ha csak nem akarunk éppen az utcára forradalmat csinálni. Ugye a Saul Alinsky 12 pontba szedte azt, hogyan lehet egy rendszert megbuktatni, vagy legalábbis egy ilyen forradalmat felhúzni. És érdekesség, nagyon-nagyon érdekes az, hogy van benne egy olyan pont, hogy mindenkinek mond azt, minden buborékodnak, amit hallani szeretne, hidd el, ők úgysem kommunikálnak egymással. És itt is ezt a számháborúnak pontosan ez a lényege, hogy én elmondom azt az én saját táboromnak, hogy mennyien voltak szerintem, és teljesen mindegy, hogy az ellentábor mit ír, az hozzájuk nem jut el, még akkor sem, hogy igaz. És ezért mondom azt, hogy az igazság az elképesztően forgandó ebben a szférában, mert az igazság most már hitbélés. Azért tartom a Magyar Péter izmust egy vallásnak, mert jelenleg ott tartunk, hogy van egy ember, aki eddig még semmilyen olyan intézkedést nem hozott, nem lebegtetett be, nem ígért, amivel az átlag állampolgár, és most egy politikamentes, politikától függetlenül politikán kívül álló ember élete megváltozna, javulna. Én értem azt, hogy váltsuk le a NER-t, meg a Fidesz, meg Orbán és a Rogán Antal, és én ezt értem, az agyammal felfogom ezeket a szavakat, viszont attól félek, hogy azok az emberek, akik ott csápoltak magukból kikelve, ők sem tudnák elmagyarázni ettől, mitől lesz jobb Erzsike nénének, aki a Tesco-ban árufeltöltő. Nem értem, és ezt eddig senki nem tudta még nekem elmagyarázni, vagy azt, hogy hogyan lesz a külpolitikán, ki fogja a külpolitikát vezetni, mert ugye egy párt nem csak a párt fejéből áll, hanem rengeteg, például nyilván Orbán Viktor a Fidesz feje, de szükség van Szijjártó Péterre, külügyminiszterre, mindenféleképpen.
honvédelmi miniszterek, igazságügyi miniszterre. És én azt látom, hogy jelenleg most Magyar Péter köré azok az emberek gyűltek, akik tehetségükből fakadóan nem biztos, hogy ki tudnának nőni egy olyan szintre, amire ők elképzelték magukat, és azt remélik, hogy egy forradalomnál majd ők a kegyeltjei lesznek az új rendszernek, bár én már láttam ilyet korábban más helyen, nem biztos, hogy ez mindig így működik. No de, menjünk át erre az egész tüntetésre. Ugye azt mondják, hogy kiábrándult fideszesek voltak ott. Nyilván az én felmérésem ez szubjektív és nem is reprezentatív. Én 2 kérdést tettem fel különböző tüntetőknek. Megkérdeztem őket, hogy miért szavaztak 22-ben a Fideszre. Nem volt olyan válaszoló, aki 22-ben a Fideszre szavazott volna. Megkérdeztem, milyen jobboldali sajtót olvasnak. A legtöbbször azt mondták, hogy semmiet, majd elmondták azt is, hogy Partizánt és Indexet, mint jobboldali sajtóorganumot. Én ezt tisztelettel elfogadtam, és tovább mentem. Illetve, ami még szintén érdekes volt, hogy a kiábrándult fideszesek tömege Orbán takarodj és hasonló rigmusokat skandált. Én nem vagyok benne biztos, megint csak azt mondom, nem vagyok ennek a kutatója, de aki találkozott már olyan emberrel, aki a Fideszből vagy bármelyik pártból kiábrándult, ez nem úgy szokott kinézni, hogy kiábrándult, és akkor egyenesen átállok a másik oldalhoz. Ez egy folyamat. Az, aki azt mondja, hogy én most felébredtem reggel, és már nem vagyok fideszes, szerintem ha ez meg is történt, és nem csak Magyar Péter fejében létezett, akkor ez egy sokkal hosszabb folyamatnak a vége, illetve definiálja nekem valaki a kiábrándult fideszeseket, mert azt látom, hogy ezt senki nem mondta még el. Senki nem mondta el, mi ez a kiábrándult fideszes. Meg kiábrándult fideszesnek tekintjük azt, aki 22-ben még, de ma már nem, vagy azt is annak tekintjük, aki 98-ban igen, de ma már nem, aki 98 óta folyamatosan az ellenzékre szavaz, illetve van az emberekben szintén egy folyamatos lázadási kedv, és mivel vannak emberek, akik amióta az eszüket tudják, a miniszterelnököt ugyanúgy hívják, és persze a lázadás az menő, ez fiatalos, ez trendi, hát mi az, hogy ilyen régóta van hatalomban, ez árt a demokráciának, még ezt sem magyarázta el senki, hogy hogyan, de a demokráciának ezek szerint ártalmas az, hogyha a tömegek ugyanazt az embert megválasztják, aki jól végzi a dolgát szerintük. Na most én nem vagyok politológus, hogy megállapítsam, hogy a demokrácia hol vérzik ettől, de bizonyára jobban járnánk, hogyha 42 nap után mondaná le a miniszterelnök, ahogy azt Angliában tette. Most, ami elemzésre szorulhatna, persze, amit te is említettél, hogy akkor most ellenzékiek, vagy ős ellenzékiek, akik csak azt szeretnék, hogy Orbán takarodj, vagy kiábrándult fideszesek. Ez is egy érdekes kérdés lehet, de talán az még érdekesebb, hogy amit elkezdtél mondani a listát, hogy hogyan lehet megdönteni egy kormányt. Hogy minthogyha itt nagyon-nagyon hirtelen állt volna elő egy nagyon komplett imidzsel rendelkező valaki, aki egyébként valóban csak azt tudja ígérni, hogy nem azok fogják ezután vezetni a kormányt, hogyha ő rajta múlik, akik a kormány kegyeltjei, hanem majd akik, most ezt én fordítom így le, akik majd az ő kegyeltjei lesznek. Tehát igazából én lehet, hogy ezzel kapcsolatban már szkeptikus vagyok, mert ő miért választana be maga mellé olyanokat, akiket ő nem kedvel, nem ismer, nem a barátai, tehát jó, ezt is hagyjuk. De hogy miért van ez ennyire jól megcsinálva, hogy ott van egy Magyar Péter fehéringbe, a barátnője piros ruhába, zöld táskával, hogy mintha valaki valahonnan ráérzett volna, hogy a magyaroknak azért ez kell, ez a nemzeti, még akkor is, ha ellenzéki, és akkor ez most ilyen teljes, tehát nem csak előugrott a zsákból, hanem egy full image-el ugrott már elő, ami tartalom nélkül is hat. Értem a kérdést és a felvetést is, és itt nekem van egy elméletem, miszerint a matematikát hívnám segítségül ebben. Mert amikor van egy példa, amit meg kell oldanunk, egy több változós egyenlet esetleg, több ismeretlenes egyenlet, akkor ott a képletet nem helyben találjuk ki. Ezek a képletek a matematikában évtizedekkel, évszázadokkal, vagy esetleg régebb óta léteznek, és amikor találkozunk egy erre a sémára illő példával, annyit teszünk, hogy behelyettesítjük a számokat. És a fokozatos hiba után, a számtalan hiba után én elképzelhetőnek tartom, hogy a képletet azt csiszolgatták, tökéletesítették azok, akik ezzel foglalkoznak, akár külföldi erők, azok, akik több milliárd forintot juttattak el az ellenzékhez.
Na most, ha belegondolunk abba, hogy Márki-Zay Péter már korábban, és most Jeszenszky kollégámat idézem, hogy a T-800-as Terminátor, ugye az első prototípus volt, aki megpróbálta magát jobboldaliként eladni, mert ide tolták őt Langley-ből, hogy tessék magyarok, itt van nektek egy ilyen Trump-féle jobboldali, 8 gyereke van, 7 már nem számolom, ő se számolja, nem jó lesz nektek. És ugye mi történik? Az történik, hogy nem vált be, most, hogy ez a személyi, Márki-Zay személye miatt, a személyi kvalitásai miatt, vagy esetleg a hozzáállása miatt, vagy esetleg az elutasítottsága, vagy amiatt, hogy olyanokkal állt össze, akiket elutasít a társadalom. Ez nem tudom, ez egy teljesen másik kérdés, de megbukott, maga nemében megbukott, már senki nem emlékszik rá, már csak egy bohóc a politikai térben. Tehát ez olyan, hogy volt egy képlet, elkezdték alkalmazni, és mint ahogy én is néha védtettem a matematikában, egyszerűen nem jött ki az eredmény. Igen, és az eredmény az, hogy Orbán Viktort váltsák le. Na most sokan abban a hitben... Az eredmény az lett volna. Ez lett volna. Az volt a cél. Igen, ez már az eredmény, és akkor ehhez kell megfelelő változókat, hogy ezt kijöjjön, ugye. Mert olyan képletek is vannak, ugyebár, ahol az eredmény megvan adva, nekünk csak a változókat kell megtalálnunk, hogy X mennyivel egyenlő. És X egyenlő Magyar Péter. Amit viszont nem hiszek, az az, hogy Magyar Péter mindig is ezeknek az erőknek a bábja lett volna. Miért? Azért gondolom ezt, és ez megint csak én megpróbálom időrendi sorrendbe helyezni az eseményeket. Ha nekem van egy bábom bent a Fideszben, a NER-ben, akit gyakorlatilag a NER tart el, akkor én őt arra bíztatom, hogy minél több hangfelvételt készítsen, minél több bizonyítékot szedjen ki, és bent tartom a rendszerben. Ellenben Magyar Péter, amikor én azt látom, hogy itt beígérte azt, hogy lesz egy ha kiadja a hangfelvételt, akkor itt lemond a kormány, ezzel szemben ez nem történt meg. Valahogy ezt az emberek elfelejtették, számomra ez furcsa. De ugye ez történt itt is. És azt látom ezzel az egész Magyar Péter izmussal kapcsolatban, hogy ő készült arra, hogy egyszer kiugorjon, készült arra, hogy egy saját hátországot építsen, bebiztosítsa magát. Neki nem volt a fejében az, hogy ő pártot alapít, vagy mozgalmár lesz. Neki az volt, hogy oké, van a zsebemben valami, amivel zsarolhatom itt az embereket potenciálisan, hogy én kapjak pénzt, paripát, stb. És hogyha valamiért számon lehet kérni ezeket az embereket, akik őt oda jutották, akkor ez az egyik. Ez mindenféleképpen ki kell mondanom, hogy ezt Magyar Péterről már sokak szerint rég látszott, hogy a élősködő a NER testén, de most nem akarok ebbe belemenni, menjünk tovább. Itt van nekünk az egész Magyar Péter szál. Én hiszem azt, hogy ő amikor kitalálta, hogy ezzel akkor előjön, akkor valaki azt mondta egy füstös irodában, hogy van nekem egy ötletem. És így települtek rá. Na most sokan azt hiszik, hogy Magyarországon a politika kétpólusú. És mielőtt még bárki azzal vádol, hogy a Puzséri harmadik pólus szeretném megképezni itt a stúdióban, ezt visszautasítom, nem. De Puzsér Róbert azért képzi meg a harmadik pólust 4 évente, vagy aktuális választásonként, mert ez nem létezik. A harmadik pólus ez nem azt jelenti, amire ők használják. Mondom máshogy. A magyar politikának 3 ága van, mint egy háromszög. Van a kormány, aki hatalmon szeretne maradni. Ez egyértelmű. De ez minden kormányra igaz, jelen esetben a Fidesz van a képletben. Van az ellenzék, aki hatalomra szeretne kerülni úgy, hogy a kormányt leváltsa. Ők egymás ellentétei. A harmadik ága ennek a háromszögnek azok a külföldi erők, azok a külföldi szervezetek, akik nem akarnak Fidesz kormányt. És azért nem akarnak, mert Magyarország precedens. Amikor a CIA magyar nyelvű hírcsatornája, a Partizán olyan szalagcímmel jön ki, hogy hogyan hálózta be a Fidesz hatalmi gépezete az Egyesült Államokat. Hogyan hálózta be a Fidesz hatalmi gépezete az Egyesült Államokat. Ezt próbáltam elképzelni, ugye 10 millió kontra 370 millió. A Fidesz hatalmi gépezete az Egyesült Államokat. Tehát, hogy a Partizán, ami a CIA szócsöve több szempontból is. Ezt megmagyarázod, vagy... Persze, ezt megmagyarázom. Hogy nem magyaráznám meg? Onnantól kezdve, hogy Gulyás Marci nyilvánosan kiírja azt, hogy a NED támogatta az ő kamionos turnéját, National Endowment for Democracy, ami a CIA alapszervezete. Ezt nem tudjuk kideríteni most már, mert a Wikipédián nincs fent. Arra bátorítok mindenkit, hogy használja a Wayback Machine nevű internetes archiváló portált, ami megnézi a weboldalak korábbi módosításait, és menjen vissza 2014, esetleg még 2008 környékére, és egészen messze, amikor a Wikipédián még elérhető volt az a cikke a National Endowment for Democracy-nak, hogy a CIA azért hozta létre, mivel a kormányok a világban nem szerették, hogy a CIA náluk tevékenykedik.
És onnantól kezdve Marci ezt nyíltan vállalja, nem tudok mást mondani, mint azt, hogy a CIA magyar nyelvű hírportálja, vagy médiaorgánuma. Ez az egyik. A másik pedig az, amikor Gulyás Marci kiírja azt, hogy az Egyesült Államok ösztöndíjjal jutalmazza őt a kiváló munkáért. Hát én nem tudom, hogy mit kellene nekem tennem ahhoz, hogy az Egyesült Államok engem kitüntessen, vagy ösztöndíjjal jutalmazza. Nyilván pályázott, és nyilván megnyerte a pályázatot, de ahogyan ezt elképzelem, én nem vagyok benne biztos, hogy ezt ilyen név és arc nélkül osztják ki ezeket a pályázati pénzeket, illetve az amerikai nagykövet, David Pressman, ő sem elhanyagolható, ő a múlt 2 hónappal azelőtt csak 110 millió forintot osztott szét az ellenzéki sajtóorgánumok között. A függetlenként. Úgy értem, hogy neki egyébként ez diplomáciailag sem lenne megengedhető, de ezek szerint vannak olyan változók a képletben, amik ezt mégis lehetővé teszik, hogy ő ennyire aktív legyen a magyar közéletben. A saját országában David Pressman valószínűleg már egy sárga, egy narancs színű zubbonyban ülne egy buszon Guantánamo felé. De ugyanezekért az intézkedésekért, amiket itt tesz. És az is tehát érdekes, a beavatkozásokért? Tehát azért, ami... Az Egyesült Államokban egy nagyon erős törvény, szuverenitásvédelmi, hogyha te és most bárki ügynök munkát szeretne végezni, megteheti, ugyanakkor jelentenie kell ezt a hivatalos szerveknek, az ügyésznek, hogy ő ilyen tevékenységet végez. Ha pénzt kap, ad, vagy fogad el bármilyen külföldi szervezettől politikai célra, legyen ez magánember, legyen ez szervezet, cég, NGO, bármi, neki azt jelenteni kell, különben szövetségi büntény. Ezt utána lehet nézni, és ezt nagyon súlyosan. Én elképzelhetőnek tartom azt, hogy egy ilyen szívet melengető látvány lenne az, amin David Pressman besétál a Karmelitába, és lejelenti azt, hogy ő mit jelentett az USA-nak, de ugye ez az amerikai törvények szerint ennek meg kellene történnie. Nálunk ugye ilyen szigorú szabályzás nincs, csak annyi, hogy ne finanszíroz külföldről politikai szándékot, mert ugye az a politikus, aki külföldi pénzen vagy külföldi befolyásra nyer választást, az nem képvisel, hanem egy adós. Úgyhogy, és nem a népadósa. Úgyhogy menjünk tovább. Itt beszéltünk ugye arról, hogy az egész Magyar Péter vonal, és hogy van az ellenzéknek a politikának ez a háromszöge. A Fidesz, aki hatalmon akar maradni, az ellenzék, aki magát akarja a Fideszre lecserélni, vagy a Fideszt magára cserélni, és vannak a külföldi szervezetek. Nekik mindegy. Őket nem érdekli az, hogy ki lesz hatalmon, csak ne Orbán. Hogy az ellenzékből kerül-e ki valaki. Gyurcsány, Donát Anna. Olvassuk a szalagcímeket, Fekete Győr András, Orbán kihívója lehet. Utána jött Karácsony Gergely, legyőzheti Orbán Viktort. Egy 16 éves kislánya Nert megrengette, alapjaiban volt ez Pankotai Lili. Nekik mindegy. Ezek az emberek egyébként vendégek voltak, ugye sokszor külföldi vezetőknél is, anélkül, hogy nyertek volna itthon, vagy olyan szerepet töltenének már be, ami befolyásoló tényező lenne, talán ez is árulkodó. Én nem tudom, mit kellene tennem ahhoz, hogy engem bármilyen külföldi vezető meghívjon az asztalához, de hát ezt nem is vagyok ellenzéki politikus. Ezzel csak konstatálom, hogy rendszeresen Márki-Zay Péter és Kész Zoltán, ha jól emlékszem még az ő fogdmagének a nevére, akkor ő volt az, aki kiposztolták, hogy az Egyesült Államok külügyminisztériumában ott álltak, ami nem is az volt igazából, nem hívták meg oda, az a teljesen másik szervezet volt, ott volt a logó a háttérben, ez árulkodott, ez már lebuktatta őket, azon túl, hogy Márki-Zay Péter hányszor mondta el, hogy honnan kaptak támogatást. De menjünk még tovább. És itt jön egy óriási ellentét. Itt van az óriási ellentét, és a Fidesz, köszönöm szépen, ő Magyar Péterrel a kimutatások szerint nem vesztett. Még hogyha nagyon rossz indulatúak vagyunk, vagy tovább megyek egyenesen Horn Gáborok, vagy Pulai Andrások, akkor elmondjuk, hogy a Fidesz már a bányász béka feneke alatt van, és 10%-ot vesztett, 15-öt, ez nyilván tényszerűen nem igaz, de ettől függetlenül, hogyha pár pontot is esett volna a Fidesz, mert Magyar Péter elvette a Fidesz szavazóit, még a kezdetén, amikor belengedte ezt a hangfelvételt, elkezdett rogánozni. Ugye mi történt akkor? Vannak a Fidesz tábor peremén. Bizonyára vannak olyan szavazók, akik nem értenek egyet különböző emberekkel, nem biztos, hogy szimpatizálnak akár Rogán Antallal, akár bárkivel, vagy köszönjük az ellenzéknek a Mészáros Lőrinc ellen folytatott gyűlöletkampányt, akár vele is. Ehhez nekik minden joguk megvan. Én ezt elfogadom, nem mondok erre semmit. Viszont onnantól kezdve, hogy Magyar Péter magát Orbán Viktorral szemben pozícionálta, ezek a Fidesz peremén lévő szavazók, ők azt mondták, na jó, akkor itt azért álljunk meg. Mert Pesti Laci, amikor Pesti Laci beszélt, Pesti Lacinak azért volt támogatottsága, és ha megfigyeljük, soha egyszer sem ment szembe Orbán Viktorral. Egyszer sem. Amint Magyar Péter ezt megtette,
azok az emberek, akik azt mondták, hogy jó, azért Orbán Viktort azért szeretjük, mert őt azért sokan szeretik, még azok közül is, akik nem biztos, hogy a Fidesz politikájával szimpatizálnak, azok azt mondták, hogy jó van, Péter, köszönjük szépen. És itt vált ketté a Magyar Péter tábora. Illetve, ha megnézzük még ezt a CIA szállat, a kormányváltáshoz volt már olyan 18-ban, emlékszem, a Telex csinált egy interjút, én először azt hittem, hogy paródia, de aztán kiderült, hogy komolyan gondolták, ahol emberek olyanokat mondtak, hogy itt nem a kormányt kell leváltani, hanem a népet. Ez lehetetlen. Tudom, hogy szeretnék, de ezt nem lehet megcsinálni. A népet nem lehet leváltani. De hogyha vannak olyan külföldi befolyások, azok igenis a népet szeretnék leváltani, hiszen a mi szavazatunk helyett, akik majd eldöntjük, hogy most Orbán Viktorra szavazunk, avagy nem, ehelyett ők erről eldöntik helyettünk, hogy kire szavazhatunk, hiszen eltávolítanak valakit, akire szavazhatnánk. Ilyen szempontból igen, viszont ők ugyebár a népet szeretnék leváltani. Ez nem történt meg. Helyette mit váltottak? Ellenzéket. Miért? Mert ugye, ha belegondolunk abba, hogy itt van egy tőlünk 8000 kilométerrel működő szervezet, és azt mondja, hogy itt vannak ezek a Feriék, meg Annák, meg Fekete Győrök, adjunk nekik pénzt, eddig is adtuk, van az a Telex, hát adjuk oda nekik, eddig is nekik adtuk, mert ők már, ahogy Kurz szokta mondani, este délután 5-kor már haza szeretnének menni, ki a fene akar túlórázni egy irodában, azon kutatva, hogy most kit kéne lefizetni, éppen melyik ellenzéki politikus megvenni, nekik adtuk eddig, és adjuk oda tovább. Jó, menjünk tovább. Itt van ugye nekünk Pressman. Mit láttunk Pressmannál? Azt láttuk Pressmannál, hogy, és még mielőtt rátérnék a Pressman szára, hadd kérdezzem meg, most a hallgatókhoz fordulok, hogyha Pressman befolyását vitatják vagy firtatják. Tudja valaki az orosz nagykövet nevét? Mert én nem tudtam sokáig. És azért nem, mert nincs benne a köztudatban. Vajon miért nem tudjuk az orosz nagykövet nevét? És miért tudjuk Pressmanét? Ez teljesen másik kérdés. Az arcát nem ismerném meg, bevallom őszintén. Na most, Pressman meghívott számos influencert. Mindenkit. Gyakorlatilag egymásnak adták a kilincset. Zenészek, hírességek, színészek, ex-jobbikos politikusok, jelenlegi jobbikos politikusok, akik azelőtt még bőszen hát hogy is mondjam, nem hogy vitatható, hanem bicskanyitogató kijelentéseket tettek, ők most ott ültek a széderesten, de hát ez az ő lelkiismeretük. Én még nem hallottam Gyöngyösi Márton bocsánatot kérni, de bizonyára megtette valamikor valakitől. De azért támogatjuk a változást, az ilyen irányú változást. Én támogatnám, hogyha elhinném, hogy ez megtörtént, de itt talán a David Pressman szerepe miatt nem hiszed el, nem? Hát meg a lazacos szendvics miatt, amit Gyöngyösi Márton szájába dugtak, de most itt ez egy lazacos szendvics nyilván képletesen értendő. Na most, menjünk tovább. Az influencer mit csinál az influencer? Követői vannak egy influencernek. De van az a unalomig ismételt mondás, hogy az ellentétek vonzák egymást, ez nem igaz. Az ellentétek nem vonzák egymást. A hasonló vonza a hasonlót. Egy influencernek olyan a követőbázisa, amilyen ő maga. De ez fordítva is igaz. Tehát az influencer követő bázisa és maga az influencerük egyenesen arányosak. Tehát, hogy mondjam, nem fog most tényleg nagyon politikától függetlenül, egy sportinfluencert, egy sportolót nem fog követni a Viszperton tábora, mert Viszpertont a saját tábora fogja követni, aki a divat, meg az ASMR, meg a ripacskodást szereti. Viszont ez fordítva is igaz. Az influencer az egy teljesen jó kutatási alap, hogyha az ember társadalommérnökösködni akar, mert egy influencer a piramis csúcsán leképezi a teljes követőbázisát. Na már most, ha abból indulunk ki, hogy egy influencer leképezi a követőbázisát, akkor egy ember akár kvázi képviselőjeként is funkcionálhat annak a csapatnak, akit ő képvisel. Mert nyilván hasonló az érdeklődési körük, hasonlóak a nézeteik, egy minőségi influencer azért együtt mozog a követőinek egy kemény magjával, ami reprezentatív, akárhogy is nézzük. Na most, menjünk tovább. Ha és amennyiben ezek az influencerek olyanokat mondanak David Pressmannak, amit sokan éreznek az ellenzéki oldalról, hogy hát itt azért, ameddig Gyurcsány a politikában van, addig nem lehet itt el kormányt váltani, addig nem is. És ha ezt elegen mondják, akkor azt mondja Pressman, hogy írogatja a kis noteszébe azt, hogy itt ezt 200 000 ember mondta nekem, ezt 50 000 ember mondta, ezt itt, milyen? És akkor ez össze, hoppá, akkor a többség szerint ez. És mi az oka annak? Mi az oka annak, hogy pont most jött elő Magyar Péter? Most lesz egy választás. 4 pontot zuhant a DK. 17-ről 13-ra, és
hogyha még csak a Fidesztől veszel 4 pontot, most mondtam valamit, ami nem történt meg, de még hogyha tőlük 47-ből 4-et elvenni, annyira tragikus, mint 17-ből, 10-ből vagy 3-ból. És mit látunk most? Olyan pártok, mint a Jobbik, beálltak Magyar Péter mögé. Miért is állt be a Jobbik? Mert nincs vesztenivalójuk. De egyébként a szavazótáboruknak az volt az egyik elve, hogy túlságosan szélsőséges a Fidesz politikája, például a Jobbik miatt. Erre most beáll mögéjük a Jobbik. Tehát a képlet szerinted továbbra is él, tehát egy olyan ellenzéket akart felváltani, aki szembe tud állni, tehát végülis a cél maradt, hogy Orbán Viktor leváltása, de akkor most akar egy ütős ellenzéket? Nem hiszem, hogy Magyar Péternek szüksége van bármire is az ellenzékből. Nem Magyar Péternek, hanem annak, aki használja ezt az egész jelenséget. Nem hiszem, hogy neki szüksége lenne a Jobbikra, neki az a cél, ezeket eltűnjenek a közéletből, mert ameddig létezik a jelenlegi, bár a Jobbik már nem létezik, nem akarok ilyet mondani, hogy létezik, mert politikailag súlytalanok, de a Momentum létezett egy darabig, ameddig Feri fel nem szívta őket, konkrétan porszívóval. Kiszippantotta őket minden közéleti témából, egyszerűen leuralta őket, ezt bárhogy is tagadjuk, ezért ez történt. A március 15-i rendezvényükön lángost osztogattak valami parkban, tehát már a kétfarkú kutyák is a Momentum fölött állnak, még politikai súlyban, még minőségben is, és ez nem őket dicsérem, ez inkább a Momentumnak szégyen. Egyszerűen nem tudnak politikát csinálni. Azért, mert ahogy Ambrózi kollégám mondta, ők ide nem hazajönnek, hanem visszaköltöznek. Tehát, hogy nekik ők nem érzik ezt a magyar néplelket. Oka van annak, hogy teljesen más dolgokat mondanak Brüsszelben, mint a magyar társadalom. Nem érzik azt, hogy itt mi ezt próbálnak így ráállni erre, de nem érzik. És ezt most a szégyen teljesen szememet lesütve mondom ki, de Gyurcsány Ferenc az egyetlen olyan ellenzéki politikus a ma ismert ellenzékből, aki valamennyire még talán képes rezonálni akár a saját szavazóival. Képes őket fanatizálni. Hát akkor mi történik itt alapjában? Az történik, hogy most, hogyha a választásokon az ellenzéket teljesen kicsinálja Magyar Péter, totálisan ledarálja, akkor ezek a szavazók a földre hullanak reményvesztve, és jön Magyar Péter, a belpesti fehérláng, aki majd megtölti a lelküket ezzel a forradalmi tűzzel, és új erőt ad nekik. Tehát ez a terv, én azt látom, szerintem az a terv, hogy kicsinálják az ellenzéket, kiírtsák még az ír magját is, a jelenlegi ellenzéket, és adjanak egy újat helyette, új arcokat. Amerikában ez működött. annak ellenére ugyanaz a demokrata párt van hatalmon mindig, mert hol lecserélik Bident, hol Obamára, de hogy a háttér az ugyanaz marad, a tulajdonosi kör. A tulajdonosi kör az megmarad, az már egy teljesen másik kérdés. Változatlan. És itt is ez történik. Lecserélik az arcokat, mert ezekkel az arcokkal nem lehet választást nyerni. Nem lehet. Nem lesz olyan ember, aki Gyurcsány Ferencre fog szavazni. És jelenleg most azt látom, hogy a legnagyobb ellentét nem a Fidesz és Magyar Péter között van, nem a Fidesz és a DK között, hanem a DK és Magyar Péter megbízói között. Ez rendben van, de az végső cél mégiscsak, nekem úgy tűnik, hogy a képlet áll, és továbbra is a végső cél lebeg mindenki szem előtt, és akkor ez most csak egy eszköz, hogy akkor bedarálja az egész ellenzéket, igen. És ezért igazából a kormánypárt nem dől hátra nyugodtan, hogy ez úgyis az ellenzéket darálja. Nem, ez az ellenzéket, ez lecseréli az ellenzéket. Ez a képlet, a képlet első fele. És amit nem tudtak volna belülről megtenni, mert valakinek mégiscsak útban van a Fidesz, és az nem feltétlenül csak Magyarország, azzal együtt, hogy létezik egy nagyon nagy tömeg, aki elkeseredett, és hát létezik az ellenzék ilyen-olyan felállásban, de mégsem ez mozgatja ezt az egész jelenséget. Én legalábbis ezt érzem, és abból, amit elmondtál, valahogy ez az irány látszik a legvalóságosabbnak. Megint csak azt mondom, hogy én ezt nem tudom cáfolni, sőt inkább egyet is értek vele, mert hogy ugye az történik, hogy valóban a szemünk előtt zajlik le az, amit már ugye nagyon sokan mondanak, hogy ha kimegyünk egy tüntetésre, megkérdezünk bármilyen közvéleménykutatást, ha nem a DK törzs közönségét kérdezzük, ha nem Gyurcsány Ferenc törzsbázisát kérdezzük, akkor az jön ki, hogy a DK a legelutasítottabb az átlag ellenzéki közül. Nem fogják a DK-sok, a DK-s pártzászlókat lobogtatók, DK-s zsekiben és sapkácskában sétálgatók, ők nem fognak a DK ellen szavazni. A Gyurcsány Ferenc személyesen menne be az ő háztartásaikba, és rámolná ki a vitrínből az aranyékszereket, és a nagymama féltve őrzött kerámiáját, ők akkor is leszavaznának Ferére, mert biztos szüksége volt rá, azért vitte el. Vagy el sem vitte, Orbán Viktor vitte el. És elhinnék. Ez megtörténik.
De vannak sokan, akik azt mondják, hogy hát ő a legesélyesebb, hát muszáj, hát nem szeretem Ferit, de hát váltsuk le Orbán, hát nekem már mindegy. Mert emberek nem emlékeznek arra, hogy milyen volt 2006 és 2010 között. Sőt, bocsánat, az egész Gyurcsány korszak a 2000-es évek eleje és közepe és vége. Tehát erre nem emlékeznek. Miért is emlékeznek? Nagyon régen volt. És innentől kezdve most azt látható, hogy el akarják tüntetni őket, Feriék pedig, mint a malacai égen küzdenek, hogy ez ne történjen meg, mert azt látom, hogy ő az első, aki erre rájött. Ő rájött erre. És ezért is csinál olyanokat, amiket csinál, mert a Momentumnak, ugye most Baranyi Krisztina esete érdekes. Baranyi Krisztina nem egy önálló személy ebben a történetben, hanem egy reprezentatív személy, aki leképezhető az egész ellenzéki ideológia, mi történt. Baranyi Krisztina elítélte Magyar Pétert a bántalmazással kapcsolatos vádak miatt, ugye, amit Varga Judit mondta. És azt mondta Baranyi, hogy én nem Varga Judit győzött meg, hanem Magyar Péter arról, hogy ő milyen a kiállása, a jellem, a beszéde, stb. Ez nyílt hadüzenet volt Magyar Péternek. A Momentum fogta, kilépett innen, a Jobbik Nerencvárost kiáltott. Ők már helyezkednek, ők érzik azt, a Momentum és a Jobbik is rájött arra, hogy itt egy ellenzékváltás zajlik, csak ők próbálnak az új ellenzék kegyeltjei lenni. Kérdés, hogy szükség lesz rájuk az új ellenzékben, hogyha ez létrejön. Feri pedig, nem tudom, hogy a háttérben Baranyival mik történtek, vagy mik nem, de látom, hogy Baranyi a Magyar Péter szál ellen hergel. Úgyhogy innentől kezdve gyanítható, hogy a DK és Baranyi között történt valamilyen háttéralkol, amiről mi nem tudunk. Vagy Baranyi Krisztinából előjött a nő, és megsajnálta Varga Juditot, és átérezte azt a... És komolyan veszi az áldozathibáztatásnak az elutasítását. Igen, hát ezt is hihetjük. Én adok erre is esélyt, mert jó indulatú vagyok, főleg így persze, hát lehet akármilyen más mozgatórugó is, de hogy engem továbbra is az a kérdés foglalkoztat, hogy ez nem egy elterelő, tehát hogy erre kellene nekünk figyelni, hogy most ki hova helyezkedik, vagy arra, hogy mi ennek az alapvető célja, hogy ne vonja el a figyelmünket olyan, ami a folyamat része, de igazából mi a folyamat célját szeretnénk megérteni. A folyamat célja szerintem egyértelmű, leváltani Orbán Viktort. Mert Magyar Péter az elején még csak Rogán Antalt fenyegette, utána már Orbán Viktort. Kérdés, hogy azért, mert ennyire elhitte magát, vagy kérdés azért, mert ezt kapta parancsba. Nem tudjuk. Ez megint egy olyan változó, amit ki kell deríteni. Majd kiderül. Mi az, ami utalhat arra, hogy itt azért, ugye már említettél néhány elemet, akartam mondani Momentumot, de nem csak a Momentumot említetted, ami arra utal, hogy itt azért van egyfajta külföldi érdek, akiknek alapvetően útban van a Fidesz, és hát megpróbálják úgymond demokratikus úton leváltatni. Hát, hogyha én most a Fidesz belső embere lennék, és valami nagy botrányt szeretnék csinálni, én nem biztos, hogy a Partizánban mennék rögtön interjút adni, ami már Gulyás Marci szerint is többszörösen amerikai adófizetők pénzéből van fenntartva. Na most ez számomra egy jel. Egy jel. Számomra az is egy jel, hogy az egész Magyar Péter jelenségnél nem látszik a háttérstáv, és mivel, hogyha nem látszik, ez nem arra ad gyanakvásra okot, hogy most akkor biztos külföldi, de minthogyha olyan technikákat, és ezt egy barátommal beszélgettem pont a minap, olyan technikákról olyan árulkodik az egész rendezvény, amit a Magyarországon nem honos. A roadshow feeling. Tehát rendesen, amikor meglátom Magyar Péternek a bevonulását a Europe Final Countdown számára, amit remélem, hogy jogdíjasan adtak le, és a Europe majd nem pereli be őket ezért, ahogyan mások már panaszt tettek a zeneszámok felhasználása miatt. Ahogy bevonult Magyar Péter, az a show. Én egyben láttam egy amerikai mintát, amikor Trump egy ilyen rallyt tartott. Én ezt láttam. Lehet, hogy tévedek, nyilván aki ehhez jobban ért, az majd győzön meg engem erről, elfogadnám, tehát nem azt mondom, de azt látom, hogy olyan mintára történik az egész, a népnek nem csak reményt adnak, nem beszédeket, hanem egy show-t. Mondjuk a Magyar Péter beszéde az több szempontból is érdekes volt, mert látható, hogy Orbán Viktornak bizonyos szavajárását próbálta összeollózni. Tehát látszott azért az. De lehet, hogy azért írták ezt így meg neki, mert azért, amit te is mondtál, van azért egy elfogadottsága eleve. Igen. Orbán Viktornak, tehát nem ellene akarják egybe kijátszani, hanem rájátszani akarnak. A magyarok mindig ugyanazt akarták, Orbán Viktor. Mi magyarok mindig ugyanazt akartuk, hogy akarjuk. Ugye, a magyarok vagyunk, és mind ugyanazt akarjuk, mondta. És ugye Orbán Viktor azt mondta, hogy nekünk a szabadságot sorsem adták ingyen, mindig meg kellett küzdenünk érte. Magyar Péter, mi felénk a szabadságért
Ez ugye ezzel kezdte, és elmondta, hogy sosem adták ingyen, és időről időre meg kell küzdenünk érte. Tehát, hogy ez teljesen... És a hatalmat vissza kell adni a népnek. Nekem ez volt a kedvencem. Jó, hát a hatalom a népé, ezt én is énekeltem annak idején, amikor ismét kétharmadunk lett. Erre gondoltam pontosan. Igen, én ezt szintén énekeltem akkor. Mondok egy másikat, ugye. Ezek számomra kérdések. Én nem kinyilatkoztatásokat teszek. Nem, most csak próbáljuk elemezni a nem dolgot. ismerem a hátterét, nem derült ki, amint lesz. De nem építkezett. Tehát azt azért hallottam influencerektől is, hogy ők a maguk részéről ahhoz, hogy megjelenjenek a virtuális térbe és legyenek követőik, építkezniük kellett. Itt nincs építkezés, itt berobbanás van, tehát ők ezt nem tartják egészen hihetőnek. És hát mondjuk ez csak a zárójel, tényleg, ahogy a Blikket is azért elővette Magyar Péter, most ezzel voltak tele a mai napon a híroldalak, hogy szerette volna kivágatni a interjújából azt a részt, ahol a barátnője azt mondja, hogy hát igen, a csapatfele külföldi. Igen, csapatfele külföldi. Ezt valamiért, de nem tudom, hogy ez mennyire jó húzás, amikor még visszautal erre, hogy ezt ő nem engedi beletenni, mert azt így aztán mindenhova belekerül, és idézik, hogy ezt akarja kivágatni. Na ez az. Ez is egy érdekes kérdés, de még ki sem tértünk, és még nem beszéltünk a nagyszabású designerről, aki a logóját tervezte, aki egy különleges csapat tervezte. De ez is a színes forradalom része, hogy kell egy nagyon látványos image, kell egy nagyon látványos megjelenés, tehát a látvány, és elemek, amik magukkal viszik, és nem, én szerintem elterelik a tartalomról a figyelmet. Az ember vizuális, muszáj képeket és élményeket adnia, különben megunja, mert így is megunták, mondjuk 50 perces beszédet, szerintem ez ilyen Castro-i magasságokba emelte őt, de én láttam azt, amit emberek a beszéde alatt felálltak és mentek haza, unták. Nem azért, mert Magyar Péterből kielberendültek ott helyben, hanem elfáradtak. Hogy ne fáradnak? 50 percig hallgatni egy embert, akinek minden második szava az, hogy nemzet, meg az, minden harmadik az, hogy én. Tehát, hogy ez azért így kicsit így kellemetlen. És akkor a hangnemről sajnos nem is beszélünk, a tónusról. Ez az egyik. A másik pedig, ami szintén érdekes. Elmondom, hogy ha és amennyiben én volnék egy külföldi kormányváltó erő, én mit tennék? Egy olyan országban, ahol szuverenitásvédelmi törvény tiltja azt, hogy én politikai szervezeteket támogassak. Én például keresnék egy vállalkozót, akinek különböző megbízások formájában különböző pénzösszegeket juttatnék. És hogy ő mit kezd a saját pénzével, kit támogat, hát magánember, megdolgozott a pénzért, ő az a milliárdos, aki jó milliárdos, az ő vagyonát nem kell elkobozni, hiszen tisztességesen dolgozott meg a pénzért, hogyha én külföldi kormányváltó erő, esetleg CIA volnék, én támogatnék egy vállalkozót, aki majd aztán azt tesz a pénzével, azt a magyar politikusit, vagy politikust jelöltet támogatja, akit ő akar. Bizonyára ez eddig senkinek nem jutott még eszébe, ezt én most találtam ki. Van ennek esetleg nemzetközileg már követhető példája, ami alapján azt tudod mondani, hogy azért ez a 12 pont, amit itt előírnak egy ilyen színes forradalomra, ezt azért már máshol is gyakorolgatták. Hát én ugye kárpátaljai gyerek vagyok, azért még mikor Ukrajnában eljátszottuk, a Majdan játszottuk, Istenem, a Majdant akkor ugye az, hogy mondjam, gyerekcipőben járt még a színes forradalom itt Kelet-Európában. Amit én érdekesnek tartok az, hogy vannak erre utaló jelek, többen kérdezték, hogy új Majdant terveznek. A Majdan már 2014 óta tervezik Magyarországon, csak nem tudták kivitelezni, nem volt kivel. Meg nem voltak jelképeik. Most talán van. Ahogy Magyar Péter azt mondta, visszavettük a nemzeti jelképeinket. Senki nem vette el őket. Sőt. Senki nem vette el, a Fidesz használta, de ezek nem olyan dolgok, amik ugye, ez nem egy alma az asztalon, amit ha elveszek, másnak nem jut. Tehát az ellenzék is kimehetett volna magyar zászlóval, de valamiért nem tette, mindegy. 1-2. Menjünk tovább, színes forradalom. Na most jelképek, szimbólumok, stb. Ukrajnában én emlékszem a Majdanra. Nagyon érdekes volt. Akkor tényleg tínédzser voltam, foglalkoztam vele valamilyen szinten, de azért nem annyira, mint most, bár azt tettem volna. A média ott is érdekes szerepet játszott, konkrétan komoly szerepet játszott. Először is azzal kezdődött, hogy teleplakátozták mindennel, telematricáztak mindent az aktivisták, olyan kisvárosokban is, mint akár Beregszász, Janukovics képével, amint őt disznó királynak ábrázolják. Nyilván az ő folklórjukban, népmesékben nem ismerik Döbrögit, ezért volt ez a párhuzam, és ugye itt nyilván ez egy követhető minta, hogyan ábrázoljuk, hogyan festünk ellenségképet. Egy ember, aki elveszi a nép vagyonát. De most
lehet, hogy nagyon abszurd a párhuzam, de végigjártam ezt a Yad Vashem nevű holokauszt múzeumot, és ott is így kezdődött. Tehát az is egyfajta színes forradalom lehetett, hogy a zsidókat úgy ábrázolták. Dehumanizálták, igen. Ez disznófejű, de hát hogy elveszi, tehát hogy nem csak, hogy dehumanizálták, hanem egy olyan humanoid alakot adtak neki, pontosan azt, amit te leírsz, hogy ő az, aki így harácsolva elvesz. Persze, ez veszélyes. Ez a rendszeres ábrázolás, ez az összes illusztrációban megjelenik, ez még talán nem is jel. Talán még nem is. Következő. Amnesty International. Azt láttam, akkoriban fel sem tűnt, hogy olyan pólókban osztogattak különböző adományokat, teát, amit akartak, ahol Putyin egy transznemű nőként volt ábrázolva, jellemzően kék-sárga festésű szemmel, szája piros, arcpír. És az a vicces, hogy már évek óta látom ezt a fajta ábrázolást Magyarországon Orbán Viktorral szemben. Pride-on is látom, ami felvet néhány kérdést, főleg az, hogy transzneműek külsejét miért használják gúnyolódásra, de hát ők tudják, hogy mit akarnak ezzel elérni, én nem megyek ebbe bele. Na, erre még nem tudták megválaszolni, ez miért nem probléma számukra. Ha én gúnyolódnék így egy transznemű emberrel, bizonyára engem kikiáltanának a legnagyobb ellenségüknek, de... Hát meg óriási ellenség volt a blackface Amerikában, hát ugye? Persze, kivéve, hogyha Trudeau csinálja, mert Justin Trudeau-nak megbocsátható, hiszen neki olyan vicces zoknéje vannak, és annyira aranyos. Na, tovább. Ugye volt ez. Az én szomszédom, szegény már meghalt, azóta nyugodjon, Karcsi. Tőlem, szerintem nálam olyan 15-20 évvel idősebb volt. De lehet, hogy több. Ő 500 ukrán hryvnyát kapott azért, hogy felmenjen Kijevbe. Még a vonatot is fizették neki. Azt mondták, hogy ha többet kap, hogyha rugdossa a kordont is. Hogy találták meg egyébként az ilyen embereket így? Nem tudom, hogy hol találták meg. Szerintem volt... Karcsiról azt illik tudni, hogy ő nem egy munkahelyen dolgozott, ő ilyen a faluban, az utcában elvállalt különböző munkákat, gondnok volt a szomszéd házánál, kitakarított, esetleg az udvart gondozta, alkalmi munkákat végzett. 500 ukrán hryvnya az neki majd, hogy nem több, mint egy havi fizetése volt akkor, amit ő összekeresett, hát hogy nem menne pár napra Kijevbe kordont rugdosni meg. És az jött és mondta, hogy teljesen jó volt, fizették őt, nem is értette, hogy miért van, hát kellett, hát kifizetik. Jó, oké. Ez az egyik. Amikor Beregszász utcáin sétáltam a főtéren, az egy picike városka, a főtere is kicsi, nem túl nagy. Én láttam azt, amint a nővérképző, az egy, többnyire ukránok járnak oda, meg jártak mindig is, meg nyilván a környező falvakban, de inkább az én főleg ukrán tannyelvű. A nővérképző szakiskola, nem tudom mi a hivatalos neve neki. Egy csapat diák látom, megy onnan kifelé, én pedig éppen úgy kanyarodtam gyalog az utcáról rá a főtér, és sétálnak. Hát mondom, tök érdekes. És a főtér közepén a kultúrház, de szép szó, és a piac bejárata környékén ott elkezdtek körbeállni, és én nem értettem akkor, hogy mi történik, és évekkel később értettem meg, hogy ott körbeállnak, valamit skandáltak, voltak náluk zászlók is, és valamit Janukovics ellen skandáltak. És ott oldalról ketten kamerázták őket. Ez az egész jelenet addig tartott, míg én elértem körülbelül a főtér egyik végéből a másikig. Ez egy ilyen minimális távolságot, körülbelül szerintem 3-5 percet vett igénybe. Meg is álltam nézni, mi történik itt. És később láttam a helyi ukrán nyelvű sajtóban azt, azért emelem ki, hogy ukrán nyelvű, mert abban az időben legtöbben oroszul írtak, mert ugye azt mindenki megértette. Nem azért, mert ez valami oroszhoz húzás, ezt mindenki megérti. Az ukrán nyelvet nem mindenki fogja megérteni Ukrajnában, mert már Kárpátalján belül is eltérők a nyelvjárások, főleg a lembergi ukrán, a kijevi ukrán, illetve az odesszai ukrán, az teljesen más, mint akár nem tudom, az észak-ternopoli, vagy akár ilyesmi. Na, és ez nem úgy, mint a szegediek szögödőjén beszélnek, nem, ez teljesen más szavakat használnak, egy más nyelvjárás. Nagy ország, elfogadjuk, illetve úgy lett összerakva, hogy nyilván nem beszélik ugyanazt a nyelvet a népek. Jó. És azt láttam, hogy azzal a szalagcímmel jelent meg ez a performance, aminek én a szemtanúja voltam, hogy minden városban tüntetnek Janukovics ellen. És itt jöttem rá, hogy ez az egész ez egy humbuk volt, ez egész megjátszott, és a média itt is óriási szerepet játszott. Bár többet kutattam volna akkor az én 10 éves fejemben, hogy kinek a kezében volt ez a sajtóorgánum, kinek volt az érdeke, de az jelent meg, hogy a kisvárosokban is tüntetnek Janukovics ellen. Majd ezek a diákok visszamentek a termeikbe, és megtanulták, hogy hogyan adjanak be egy injekciót, vagy hogyan vegyenek vért a pácienstől. Remélem megtanultak, és nem fizettek érte. Na de, úgyhogy
ez egy működőkép. Tehát Ukrajna olyan szempontból más, hogy Ukrajnában még Zelenszky előtt azért, hogy mondjam, az emberek kiábrándultak a politikából. Ukrajnában senki nem hiszi azt, hogy a politikusok javulást hoznának az életében, ellenben, hogy romlás, annál biztosabbak benne. Ukrajnában nem azért lesz valaki politikus, mert jót szeretne tenni. Ukrajnában azért lesz valaki politikus, mert jót szeretne tenni magának. Ott halmozottan igaz, hogy az aktuális politikus a javunkat akarja, oda ne adjuk neki. Tehát nem tudom, mi lenne ehhez a végszó, lehet, hogy elég, hogyha elbúcsúzunk, vagy egyszerűen kifejezzük, hogy azért mi ragaszkodnánk ahhoz, hogy a szavazók döntessék el, hogy kivel elégedettek és kivel elégedetlenek. Hozzátenném még azt is, hogy én szeretném tudni azt, hogy mi alapján szavazna valaki Magyar Péterre. Szeretném tudni azt, hogy mi a válasza arra, hogy hogyan kezelni az oktatáspolitikát. Esetleg az egészségügyet, ezek úgyis hangzatos címszavak azon az oldalon. Mit akar a külpolitikával? Hogyan viszonyul Brüsszelhez? Engem nem érdekelnek a lózungok, nem érdekelnek a hangzatos címszavak, az, hogy szuverén Magyarország, de Brüsszellel együtt, nem érdekelnek ezek. Engem tények érdekelnek, számok. Engem érdekel az energetikai politika, energiapolitika. Érdekel az, hogy honnan lesz gázom, hogy az amerikaiakat kell megfizetnem érte, vagy azt az olcsó gázt, amit esetleg be tudok szerezni a szomszédországból. Engem ez érdekel. Úgyhogy erre várom a válaszát, mert ameddig nem, addig Magyar Péter egy vallás. És pont tegnap volt szerencsém Lukácsi Katalinnal beszélgetni erről, aki elmondta, hogy Magyar Péter tüntetése az szignifikánsan olcsóbb is, illetve kevesebb pénzből jött össze, mint amennyit a Fidesz csinál egy békemeneten. És én megkérdeztem Katit, hogy ő látta a Magyar Péter költségvetését. Ő azt mondta, hogy nem. Úgyhogy innentől kezdve Magyar Péter egy vallás, egy hit. És nem tudom eldönteni, hogy most ez azért vonzza ezeket az embereket, mert ők tényleg elhiszik azt, és annyira naivak, hogy nem látják, vagy azért, mert remélnek valamit. Nem tudok rájönni erre. De hogyha nem tudjuk meg ezeket, akkor viszont káosz várható, és van akinek az is, tehát hogy eljutott az indulat olyan szinten a NER és Orbán Viktor ellen, hogy akkor jobb a káosz. Nem jutott el azt, hogy ez mindig is így volt. Azon az oldalon, azon az ellenzéki oldalon, amely folyamatosan Orbán Viktor élből elutasít mindent, ami jobb oldali, ami nem azonos az ő világnézetével. Az emberek már rég nem válaszokat keresnek. Az emberek azt keresik, hogy meghallják a saját véleményüket, hogy visszahallják a médiából a saját véleményüket, és ahol ezt meghallják, arra felé fognak menni. És ugye Magyar Péter most, érdekes módon Magyar Péter egyszerre beszélt a kommunistákhoz és a konzervatívokhoz is. Miért? Azért, mert most méri azt, hogy honnan lehetne a legnagyobbat leszakítani. Bocsánat, Magyar Péter mögött most mérik azt, hogy kire lehetne építeni. Akkor talán a végszó az, hogy figyeljük a programokat és a számokat. Nagyon köszönöm Varga Ádámnak a beszélgetést, köszönjük, hogy ránk szántad az idődet. Köszönöm, hogy itt lehettem.